kezdek kijönni az alkoholból. Nem inkább belőle jön ki az alkohol? Mi? Nem belőle jön ki az alkohol? Enyémből biztos nem. Elrakott tartósítóba? Én bazd meg semmi ilyesmi bazd meg. Én ami volt, azt kiarattam a gecibe vágni. Engem már nem érdekel. Kicsúriztad, mi? Ki Pocsékoltál? nem pocsékoltál, bazd meg, hogy még a habot szült a tetejéről, hát. Olyan paraszt aztán, hogy habzott benne nagy. Ja, hagyjuk már a poharra, hát. A pohári pálya volt. Az minden. Anyád. Mi van, megijedte, ezért? Dehogy ijedtem meg. Mennyire barátságozzál vele. Ennyi bazd meg, és akkor mi van, geci? Már csak az én fejemet lessék, hát. Ennek nem is látszódik a feje sötétbe. Gyere már fényre, bazd meg. Mi van?